Különleges vendégeket köszönthetünk a Falkó elleni bajnoki elődöntő negyedik mérkőzésén. A MOL Fehérvár FC női labdarúgó csapata látogatott el hozzánk. A piroskék lányok alaposan kitettek magukért a 2021-2022-es szezonban, 24 bajnokin 20 győzelmet aratva és 99 gólt lőve megnyerték az NB2 nyugati csoportját, kivívva ezzel az NB1-es tagságot. A szezonunk nem volt zökkenőmentes, ugyanakkor tudtuk, hogy nagyjából milyen kimenetele lehet ennek a szezon végére, és hát szerencsére a célunkat be is tudtuk teljesíteni, és sikerült megnyernünk a bajnokságot. Az elődöntő negyedik mérkőzésén Szabó Bernadett, a MOL Fehérvár FC középpályása végezte el a kezdődobást, aki elárulta, sportágunk nem ismeretlen terep számára. Én személy szerint szeretem a kosárlabdát, sőt, még alsó tagozatban kis próbáltam. Szeretek ilyen, és szeretek voltam már meccsen. Kezdődobás elvégzése milyen élmény volt? Fura volt a nagyon magasok között egy kicsikét, de élveztem. A lányok egyelőre még nyári pihenőjüket töltik, de hamarosan kezdődik számukra a felkészülés a nagy kihívást jelentő élvonalbeli szezonra, melyhez sok sikert kívánunk!